Hasta la vista, baby. Következik a 85. Magyar Kupa döntő. Itt pedig a Szeged együttesének az összeállítása fejeződött, és ott először fennállása történne nehéz, finoman fogalmazva. Ifjabb Juhász György és Fogel Gábor a két játékvezető. Ugye az, hogy a Honvéd bejutottó keménységgel védekező szegedi együttes Kovács kipróbálhatja most magát tehát védekezésben. Megvan az első gól, szívós a gólszerző. Paksa, aki tegnap jól védett, hiszen összesen 4 gólt kapott, most megkapja az elsőt. Szívos Márton volt a gólszerző, a képen Kovács Róbert úszik vissza. Íme itt látható még egyszer szívós találata. Lehet egyébként, hogy megpattant egy blokkon, bár innen Balázs próbálkozott. Tóth mellett, és Gergely pedig aztán Mátyás szabálytalankodott vele. A pinap folyamán ezt ugye elég csak hegedűs szemére ránézni. Molnár szerintem talán még játszottak is annó együtt. És akkor most nézzük kis Csabának az 5 méteresét, aki bevágja, és ezzel egyenlít a klub. Még az elődöntők előtt, hogy amennyiben a szegediek a napfény városából. Mátyás! Közben Kovácsot faltolta, csak egész egyszerűen rosszul rendezték el a sorokat a Honvéd. Vagyis 1-1-re állunk 8 perci játék után, és unatott már, hogy kell egy nyerő ember, nyilvánvalóan ezen a napon is a számukra. Jó játszották meg talán idáig, szerencsével visszakerült Turzai el, aki tegnap gólt, most is gólt lő! Turzai! A vízben annyira nem látszik, de egészen elképesztő izomzattal bír. És most gólt szerez, tegnap is gólt lőtt, Szolnok ellen. Árai van bent centerben, és Bálint gyötri őt. Itt egyelőre megúszta, nincsen kiállítása, ez fontos, tehát később szívós! Mekkorát villan! Mátyással az összjátékát, szívós Márton! Egyelőre egyébként dr. Molnár Tamás az, aki 18-al vezeti ezt a góllövő listát. Remek páros kapcsolat, ha úgy tetszik, Mátyás és szívós között. Egy ideig a Honvéd most váltanak be. Varga Péját a szegediek előtt, hogy megszerezzék a vezetést. 2 perc telt el idáig a második negyedből. Most a bejátszás, az 5 méteres. Azt tegyük hozzá gyorsan, de szabálytalanság megtörtént. Molnár pedig gólra váltja az 5 méterest. Olyan ez most már a Szegednek. Fej fölé. Aztán Gergely szentséggel. Hát, ha valakik, akkor ők aztán kiválóan ismerik egyé lemaradó a támadástól. Már csak 10 másodperc, Gornagy egyből Baksa. Hát az látszik, de eljut majd. A Szegeddel sikerült. Ember előny mégiscsak van, tehát akkor így most egy szansz, egy komoly szansz a Honvéd előtt. Csalamon bevágja! Úgyhogy nem véletlen volt az időkérés. És az sem, hogy Csalamon megszerzi a mai napon az első Molnár Tamásnak, aki esetleg a góllövő listán leelőzi majd a háromszoros olimpiai bajnokot. Csaba visszakapja, török lövő helyzetbe beleáll, Gergely véd nagyot. Ez szívósé lesz, és megint jöhet a Honvéd. Török második lövése, amely ugyanúgy közt... Szívós, szívós beleáll, Baksa, és a kipattanóra megy, komoly elánnal angyal, de végül nem ér oda. Ez sem a török, kis, ők ketten játszanak egyelőre. Most bevonnak egy harmadikat, meg egy negyediket is a játékba, Kunászlő kapufa. Kerke is kinyújtott nyelven nyugtázza, hogy itt azért szerencséje volt. 5 másodperc van már csak hátra a negyedből. Salamon teszi egy lövés, még belefér Mátyás, lóba lő, gól! Gól! Nem akármilyen bomba ez! Itt van, lóba, lóba, és ez nem tudom elképzelni, hogy így van, hogy nem pattant meg, annyira elindul. Negyeddel. 3 góljából 2-5 méteresből. Az Eger elleni meccsen is hol ők vezetnek, hol az Eger csapata. Szívós, Baksa!
Ezúttal nem játszotta meg jól érzésem szerint az ember előtt a Honvéd, mert ez nem volt igazán lövőhelyzet, vagy jó próbálnak besegíteni Gordonynak, aki nagy csatában Vargával kapufa, kész kapufár. A Szegednek is volt jó néha kapufával. Mátyás. Mátyás lövi el! Mátyás gólja! Hát ő zárta a második negyedet egy bombával, amely ugyan irányt változtatott, ez most senki nem változtat irányt. Case keze mellett ellövi, Baksa óna alatt elmegy. Nagyon szép gól. Érzésem szerint eddig a Honvéd játszik valamivel felszabadultabban. Már ez egy óriási csata ott a vízben. Gornagy. Molnár mellett Gornagy! Kipókálozza a bal felső sarkot, és 6-3-ra vezet a Honvéd együttese. Ezek nem biztos, hogy beleférnek most ezek az akciógólok szegedi szempontból, amit az előbb Mátyás, most pedig Gornagy. Nagyon pontos, pedig ez a második kiállítása így, a második hibapontja. Ember előnyben a Szeged, ez most nagy lehetőség, hogy visszajöjjenek a meccsbe. Érzésem szerint a tiszapartiak, török. Unász teszi le a jobb oldalra, Kiscsabának, török gól! Ezzel visszajöttek érzésem szerint a szegediek. Török Béla első gólja, pedig hát valljuk be, az a két lövés nem volt túl bíztató eddig a részéről. De ezt most remekül eltalálta. Pedig hát ez is szebb látomást középre ment, de ezúttal már süllyedőben volt Gergely az ember előnynél. Hát inkább jobb oldalra, az jó volt, az most jól volt. Labdát Szívós nem tudja bejátszani, Tóth. Kijönnek szorosra a szegediek, kapufa! A rövid kapufánál látott még némi sanszot. A Honvéd játékos a Kovács Róbert, de nem tudta már ott ellőni. Nem biztos, hogy Baksa odaért volna, az néhány centivel beljebb megy, de a kapufa most a és megint Gornagyot fogják kiküldeni. Molnár nagyon nagyot művel egyébként ott centerben, mert egymás után szórják ki róla az embereket. És újabb szegedi gól! Aaron Younger is megvillan! Ez az, ami nagyon lényeges lehet, hogy erővel a szegediek talán jobban bírhatják. És Gornagynak is a második kiállítása, tehát ne felejtsük el, hogy a két vérbeli bekje a Honvédnak már két hibaponttal, Mátyás, illetve Gornagy. Jan Mátyás, akinek van már két gólja, de hát Szívósnak is kettő van, Kovácsnak még egy! Nézzük még egyszer ezt az ejtést, ezért marad, mert... Szívós, tudnak-e még akciózni a fővárosiak? Ez a nagy kérdés. Hangodi gól! Ebben benne volt Baksa! Dr. Hangodi György! Ő is meglepetés ember! Főleg azzal, hogyha ilyen gólokat szerez. Főleg, hogy ilyen szögből. Egy lapos, sunnyogó lövés, amely elmegy a kapus hóna alatt a rövidnél. Pálya, de kimarad a helyzet! Próbálták gyorsan elvégezni a szegediek és befejezni a támadást. Kapnak egy újabb esélyt, miután visszakerült hozzájuk a labda. Kunác teszi tovább. Turzai, Kunác. Talán ez nem a legjobb felállás, de hát innen is meg lehet oldani! Ugyanúgy a rövidbe! Ugyanúgy a rövidbe! Gergely nagyon-nagyon dühös. A gólszerző pedig Aaron Younger, akinek a második gólja. Aztán elnézést kér Fogeltől. Gergely játékvezető víz alá vitt labdát reklamál, ezt most a mi kedvünkért is megmutatja. Na nézzük, hogy ebben volt-e valami, ez itt Turzai lövése, amely után visszaszerezte a labdát végül a Szeged, és ez a befejezés. Itt már biztos nem volt az. Szeged. Sima szabad dobás, 5 másodperccel a vége előtt. Szívósnak ezt el kell lőni, ellövi, hoj! Kapufa! Hát nagyon nagy csata, óriási harc. Tényleg azt lehet mondani, hogy
gigászi küzdelem. Három lett egyébként az előző negyed végül. Újabb kiállítás, Kis Csaba, ez is jogos érzésem szerint. Hiszen víz fölött volt ráadásul ez az ütés. Kettős ember előny, kiadja a pattintás után. Molnáron már nincsen sapka. Óriási csatában az emberével, és egy óriási gól távolról. Egyenlít a Szeged, 7-7. Juhász Zsolt, hát vannak azért itt meglepetés emberek. Vannak azért itt bőven, Turzai vagy Juhász a Szegednél. A másik oldalon meg mondjuk Hangodi. Nagyon nagy gól. És megérkezett, jelentem a Szeged. Az a fáradtság is akár, ami benne van a honvédosokban. Meglátjuk. Gergely! Ő hozza a védét, hogyha van ember előny. Tóth táborról. Tóth ejt fölé. Nem volt jó az ejtés. Janger kétszer már elsült a keze. Kunac! Neki meg a kapufák jönnek. Szállít! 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 Turzai a kiállított. Turzai második hibája. Salamon, nagy esélye a honvéd előtt, ez bevágja Salamon! Hát azért milyen keze és milyen szíve van ennek a srácnak! Az előbb elpuskázott egy óriási kettős előny, most pedig gólra váltja ezt, és nem remegett meg a keze. És ezzel behozza a Magyar Kupa góllövő listáján dr. Molnár Tamást, Salamon Ferenc. És megint kell. Persze itt most nem figyeltem, lehet, hogy szándékosan is vitték őt be. Bekelni, és ez akkor bejött. Jó húzás volt a szegediektől. Ember előny, Szegedi oldala, benn van, Kurác! Ezúttal bent van. Annyi, de annyi kapufa után megtalálja az utat Gergely kapujába. Igen, itt van a kiállítás, és Turzait kell megdicsérni, mert valóban bevitte centerbe, illetve backbe Hárait. Ez egy nagyon nagy húzás volt tőle, hiszen ő arcolta ki a Ford, és kihasználja Kunac. Most már Gergely is fárad, azért azt gondolom. Most Varga örlődik centerben. Nincsen lövőhelyzet, de megpróbálja ezt talán Török ellőni. Igen, ellövi! Gergely védi! De Ford után a szimpla erőt is belőtte. Ez most nem rossz bejátszás, csak szabad dobás. Igen, Tóth, ez most egy honvába volt kísérlet. Ráhúzta Hegedűsre a labdát, és időt kért már Vince Balázs. Időt kér Vince Balázs, hiszen nagy valószínűség szerint a rendes játékidő utolsó támadása következik. Ráadásul ne felejtsük el, hogyha hosszabbítás van, bár ugye a támadó időből Kunac játsza be középre, adnak-e kiállítást a bírók, ez is nagy kérdés. Török mellé lövi, és kiállítást adnak, óriási esély, Jansikot kipontozzák, előtte már ugyanis a labdát Török. Hát ez most egy óriási ajándék a Szegednek, amelyen megnyerhetik a Magyar Kupát. Lejátszák a szélre. Ki az, aki bevállalja ezt a lövést? Hegedűs. Ő még nem. Egyelőre Török sem. De Törököt hagyják lőni? Nem hagyják. Ki áll? Hajd el a játék! Egy pillanatra megfeledkeztek Kézről, aki eldönti nagy valószínűség szerint a Magyar Kupa sorsát. Hát Juhász György nevét nem fogja. Mire elég? Az a nagy kérdés, nincs már ugye időkérése Vad Lajosnak. Kiállítás, megkapja az esélyt, visszakapja az esélyt a honvéd, de nagyon kevés az idő. 5 másodperc, 4 másodperc, valakinek el kell lőnie. Salamon még tovább, szívós, Salamon vége. Ezzel van vége, ez már nem volt egy ugyanolyan form, mint a Szegednek, és fennállás a folyamán először. Kupa győztes, a Szeged beton csapata. Hát Vince Balázs szinte be se kellett dobni, repült ő magától a vízbe. Nagyon csalódott honvéd játékosok, meg tudom őket érteni, megmondom őszintén. De hát foglalkozzunk akkor most a szegediekkel, hiszen megnyerték, megcsinálták, amiért jöttek. Megvan a kupát az uraknál is. Van egy friss kupa győztes.
a Szeged Beton csapata, ami nem sikerült tavaly meg tavaly előtt a döntőbe jutás. Jöhet a kupa átadás, egy csoportkép, és természetesen Varga Péter a csapatkapitány, ő veszi át tehát a kupát. Megvan az első kupa győzelme a Szegednek. Varga, aki ősszegedi és megszakítás nélkül játszik ott most már hosszú-hosszú évtizedek óta, és mi pedig megpróbáljuk megszólaltatni Vince Balázst Bónác Adrás segítségével. Én pedig pontosan itt vagyok, Vince.